Szerencs 8600 lakosú kisváros Borsod-Abaúj-Zemplén vármegyében, Miskolctól 30 kilométerre. Tehetséggondozó tevékenységének múltja és jelene is rendkívül sokszínű. Általános iskolái és a gimnáziuma akkreditált tehetségpontként és minősített tehetséggondozó műhelyként működnek. Asztali tenisz, birkózás, karate, kézilabda, kosárlabda, labdarúgás, sakk, súlyemelés és úszás sportágakban érnek el kimagasló eredményeket. A kultúra világán belül leginkább a néptánc, a könnyű zene, valamint a kézművesség területén karolják fel a művészi vénájú tehetséges fiatalokat. A Tehetségbarát önkormányzatdíj segíteni fogja a várost abban, hogy ösztöndíjakat alapítsanak, új szakembereket vonjanak be a tehetséggondozásba, és rendezvényeken, fellépéseken, kiállításokon keresztül teremtsenek lehetőséget tehetséges fiataljaik bemutatkozására. Szerencs, ahol a tehetség érték.